Sziasztok srácok, üdv újra itt a csatornán, ebben a videóban ennek az Authentic Hawks Carter meznek a történetét fogom elmesélni, ami hát meglehetősen cifrára sikerült, úgyhogy tartsatok velem ezúttal is. Oh, this you crazy mother... Azt mondja, hogy azt mondja. Vágjunk bele ebbe. Mindig apám mondta ezt nekem kiskorom, hogy azt mondja, hogy azt mondja, és nekem annyira tetszett ez a szólásmás, hogy mindig nevettem. Na de hát ez kit érdekel, ugye? Senkit rajtam kívül. Itt van ez a gyönyörű, szépséges, majd a közeli képeken fogjátok ti is látni, Atlanta Hawks Vince Carter mez. Ugye az utolsó akcióhősünk Vince Carter elméletben végleg elhagyta ezzel a remek 20-20-as idénnyel az NBA-t. 4 évtizeden keresztül, half man, half amazing. Szerintem nagyon sokan, legalábbis remélem, mindent tudtok Carterről, és az, hogy mekkora király volt a csávó. És hát innen indul valahol a sztorink, hogy ennek értelmében szerettem volna egy Carter mezt. Sőt, hazudok, nem is innen indul, hanem onnan, hogy szoktam én segítkezni hazapostában, Amerikából mindenféle emberkéknek. És az egyik kedves ilyen delikvens, aki mostanában elég sok dolgot küldött oda a kis amerikai postafiókba, küldött magának haza egy ilyen Atlanta Hawks Authentic mezt. És azért hát jó pár Authentic mez átment már a kezem alatt, vagy járt már a kezem ügyében, és ez egy nagyon szép kivitel, ráadásul én mindig is nézegettem ezt a kis rombuszokból, vagy hogy mondjam, háromszögekből összeálló új Atlanta Hawks dizájnt, de ne az elejét mutogassam már, hanem a hátát, mert ide van írva, hogy Cartier. Szóval ez egy nagyon szépen megcsinált, tényleg majd a közeli képeken fogjátok látni, nagyon szép mez, és ugye Vince Carter nekem, az én szívemnek nagyon kedves volt mindig is, szerintem ezzel szintén nagyon sokan egyet tudnak érteni. Úgyhogy ahogy a kezem ügyébe kaptam azt a mezt, ami ugye nem nekem jött, egyből sipította elmémben a vágy, hogy hát nekem is kell egy ilyen. És akkor kérdeztem a delikvenst, hogy mégis ezt ő honnan húzta be, és mondta, hogy hát Tamásom, rád mosolygott most a szerencse, ugyanis az Official Atlanta Hawks merch shopban mínusz 50%-kal lehet ezeket vásárolni. És ezt igazából kicsit értetlenül fogadtam, hogy az utolsó szezonjában, tehát a Carter jelenlegi csapata az miért akciózza 50%-kal az Authentic mezét, nem értettem, de egyébként minden Authentic mezt akcióztak 50%-kal, úgyhogy $250 helyett, ami az valljuk be azért egy elég borsos ár, valószínű annyiért tuti, hogy kihagytam volna, nem is valószínű, hanem ezt behetjük biztosra. Annyiért kihagytam volna, hát $125-ért egy olyan mez, ami mindig $250-ba kerül. Ráadásul ugye Carter, utolsó szezon vonatkozás, és ugye ráhájpolás és rábuzulás. Hát azonnal mentem a Atlanta Hawks merch shopjába, és megvásároltam ezt a mezt először. Aztán körülbelül 15 másik alkalom követte majd ezt, amikor megvásároltam, na de ne szaladjunk ennyire előre. Megvásároltam, jött az automatikus reakció, vagy automatikus visszaigazoló e-mail, hogy köszönjük szépen, a pénzt levonták. Körülbelül akkor úgy állt a dollár, hogy ez a $125, ez 42.000 forint volt. Ami azért nem egy kis összeg, valljuk be, de hát tényleg úgy voltam vele, hogy azért most ez féláron csíphető el még így is. És egyébként ez a karantén idején volt, és hát szívtam a fogomat kicsit, de úgy voltam, hogy basszus, ez egy must buy tétel. Na, aztán két nap eltelt, és hát értetlenül fogadtam kis azt az e-mailt, amiben azt írták, hogy sajnos refundolták az én vásárlásomat, nem fogják küldeni a mezt. Na most nem akarom nagyon hosszúra nyújtani ezt a videót. Én 9-szer vásároltam meg ezt a mezt, fizettem ki a kártyámmal, majd vártam ugye x napot, 4-5 napot, amíg a kártyámra visszajön a refund összege. A kedves Atlanta Hawks Official Merch Store a legkülönbözőbb okokkal utasította el az én vásárlásomat.
Eleinte, aztán talán az első alkalomnál az volt, hogy a címmel van problémájuk, mert nem ismerte föl az ő rendszerük ezt a címet. Ez csak azért nagyon-nagyon furcsa dolog, mert ugye az a mez, amin én fölbúzdulva akartam, hogy ugyanilyet, az pontosan ugyanerre a címre jött annó. Mikor újra megvettem, akkor jött egy ilyen, hogy feltételezzük, hogy csalás, ezért cancel a vásárlás. Feltételezzük, hogy csalás. Mi lehet csalás egy egytételes kártyafizetéses vásárlásban? Mindegy. Nagyon-nagyon különböző, nagyon, így utólag nagyon kreatív volt, aki írta ezeket a hiba üzeneteket, mert rengeteg féle jött. Jött olyan, hogy erre a címre nem tudunk szállítani, jött olyan, hogy feltételezzük, hogy nagykereskedő vagyok és tovább akarom értékesíteni. Volt olyan, hogy egyszerűen csak kifogytak a készletből, volt olyan, hogy sajnos ezt nem tudjuk teljesíteni, ezt a rendelést indoklás nélkül, szóval hát nem is tudom, hogy párat be fogok szerintem másolni, pár ilyen bullshit-elést. És hát már kezdett lekonyulni erősen a szám, vagyis a szám széle és a mosolyom, hiszen ilyet még sosem tapasztaltam, és sose gondoltam volna, hogy egy official, egy NBA csapatnak az official merch sztoriába nem fog tudni megvásárolni egy meszt. És már kezdtem bekattanni, és elkezdtem próbálkozni, hogy mi van, ha más címre szállítatom, szintén visszadobták. Mi van, ha máshogy fizettek esetleg? Hát, ha a fizetési móddal van a baj. Visszadobták. Nekem 9-szer utasították el ezt a rendelésemet, már nagyon-nagyon ideges voltam. Amikor is megkértem Csepregi Petit, Sárlátú Csepi, aki Miami-ban él. Gondoltam, hogy hát, hogyha amerikai PayPal-lal, vagy amerikai kártyával, amerikai címre lesz, vagy másik címre rendeljük meg ugyanazt a tételt, hát ha. Csepi ugyanúgy kifizette, jött a confirm, majd másnap a refund. Ő is aztán megcsinálta 2-szer vagy 3-szor, ő 3-szor szívta ezt be. Na, akkor már nagyon ideges voltam, írtam egy e-mailt ennek a webshopnak, a customer supportjára, hogy mégis mi a büdös csinálnak, mert hogy én csak szeretnék venni az egyik kedvenc játékosomtól egy meszt, és nagyon kezd elkeseríteni ez a helyzet, hogy lehetetlenné teszik. És képzeljétek el, hogy körülbelül azt a választ kaptam erre, hogy a nagy büdös semmit. Tehát még annyit sem mondtak, hogy bocs, bicsi, bocsi. Azt írták, hogy teljesen automatizált a rendszerük, és ezért nincsen, hogy fordítsam ezt, nincsen hatalmuk a rendelések fölött. Tehát, hogy a rendszer magától csinálja a dolgát, amit szeretne, azt elutasítja, amit pedig nem szeretne, azt nem. És hát megmondom őszintén, hogy ilyen válaszra aztán végképp nem számítottam volna, ismétlem egy NBA csapat hivatalos merch sztoriából. Ugye nemrég az NBA mezek csoportban kifakadtam, és gondolom a YouTube videók nézői és a NBA mezek csoport összétele azért egy elég nagy halmazban közös. Szóval ott legutóbb az NBA EU Store-ról fakadtam ki csúnyán, és meg szeretném jegyezni, hogy direkt sosem csináltam ide a csatornára másokat fikázó, vagy másokat negatívan beállító kontenteket, mert mindig próbáltam ezeket mellőzni, hiszen annyi ember tud keseregni, meg sírni feleslegesen, hogy én nem akartam ezzel tarkítani itt a csatornát. Viszont ez annyira érdekes történet, és szerintem van benne tanulság is, hogy most az NBA EU Store fikázása után csinálok egy másik ilyen, hát nem túl pozitívan megemlékező videót ugye erről a store-ról. Borzalmas volt, és hát szerintem más ember már régen feladta volna, és majd ez lesz igazából a tanulsága is ennek a videónak, más ember már régen feladta volna, de mondom, bazd meg, nekem akkor is kell egy ilyen kibaszott mez. Elnézést, ha csúnyán beszélek a fiatal nézők. Ne beszéljenek így. Persze úgysem miattam fognak. Szóval, van nekem egyetlen egy darab olyan emberem Amerikában, aki úgy számíthatok, tehát egy ismerősöm, nem rokon, meg ilyesmi, egy ilyen távoli rokonnak mondhatjuk. És megkértem őt, hogy ő Portlandben lakik, tehát se nem Miami, se nem Kalifornia, ahol az én címem van, hogy mondom, legyél kedves, próbálj már rá, te is mondom, ne így előre a medve bőrére, hogyha levonják, meg jön a visszaigazolás, de próbáljuk már meg, és ő megpróbálta, és neki elsőre sikerült, sőt,
a Merstor még bedobott hozzá egy Atlanta Hawks snapbacket ajándékba, úgyhogy a 13. vagy 15. próbálkozásnál a harmadik emberrel sikerült véghez vinni ezt a dolgot, és továbbra is értetlenül állok az egész folyamat előtt, viszont megérkezett idővel Portlandbe a mez, aztán a koronavírus dühöngése meg a Black Lives Matter dolgok miatt nagyon nehezen sikerült onnan tovább postázni, tovább lett küldve az én kaliforniai címemre, majd az én kaliforniai címemről hazajött és nemrég megérkezett. Jelentem, csak dupla XL-es méretben tudtam behúzni ezt a mezt. Az én méretem XL, szóval ez egy mérettel nagyobb, hát kicsit lenge, és ugyan beszűkíthetném, de nem nagyon akarok hozzányúlni ilyen szinten, nem akarok belevágni autentik mezbe, szóval valószínű ezt én kis lengén fogom hordani. Nagyon örültem, amikor megjött, és azt szeretném a videó tanulságának beállítani, vagy itt elmondani a végén. Egy, kezdjük a pozitívval, hogy ha te a fejedbe veszel valamit, és igazán akarod, akkor gyakorlatilag nincsen olyan erő az univerzumban, spiri szöveg, vagy nincsen olyan, tényleg nincsen olyan erő a Földön, ami téged megállíthat, nem kell feladni, látjátok, én akartam ezt, és nagy nehezen, nagyon-nagyon nehezen valaki mindent elkövetett, hogy megakadályozza ezt, de nagyon-nagyon nehezen sikerült, és nagyon örülök neki, hogy végül sikerrel jártam, és a kezemben tartottam, és tényleg Vince Carter mindig is nagyon kedves volt számomra, és ez egy jó stíl volt. Egyébként azt nem mondtam bele a videóba, de olyannyira nem akart ez sikerülni, hogy én már jó magyar elmeműködéssel, már ilyen összeesküvés elméleteket kezdtem gyártani a fejemben, hogy hát akciósak ezek a mezek, mínusz 50%, és lehet, hogy van egy dolgozó, aki ezeket reselleni mondjuk, vagy magának akarja megtartani, hogy amikor még akciósabb lesz, akkor elvihesse, vagy ilyesmi, és hogy valaki nyomkodja a cancel gombot, hogy ne fogjanak el, hanem ne kimaradjanak. Aztán persze nyilván csak egy ilyen agymenésem, de nagyon-nagyon furcsa volt ez, hogy 13-szorra miért simán, és különböző 6-7 indokkal, különböző fizetési opciókkal, különböző címekkel, különböző megrendelőkkel előtte miért nem. Szóval az első tanulság az mindenképpen a pozitív tanulság, hogy ha van álmatok, ragaszkodjatok hozzá, ne adjátok föl, járjátok körbe, tegyetek meg mindent, írjatok ide, írjatok oda, ezt kérjétek meg, azt kérjétek meg, és előbb-utóbb, hogy ilyetek el, sikerülni fog. Illetve a kicsit negatívabb tapasztalat az pedig az, hogy hát nem tudom, nagyon okosan próbáljátok online vásárolni, óvakodjatok az ilyen elcseszett lófasz rendszerektől, amik állítólag maguktól 12 rendelést elutasítanak azon a terméken, ami akciós, tehát nyilván nagyon el szeretné adni az, aki birtokolja. Na jó, ennyi lett volna, azt még mindenképpen írjátok meg, hogyha nektek volt ilyen hasonló sztoritok, vagy bármi vásárlási problémátok, vagy ha valami vásárlással kapcsolatosan csalódtatok valahol, akkor most itt van a sírás ideje, mindenki írja meg, hogy ki, hol, miért csalódott. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, azt is írjátok meg amúgy, hogy tetszik-e ez a mez nektek. Nekem nagyon tetszik, most már, hogy végre megjött. Szóval köszi a figyelmet, feliratkozó, Instagram követő, harangkongató, meg videó megosztó, az mindig nagyon-nagyon tutti. Úgyhogy, sziasztok!